F-Seamen vagyok, és itt van velem Hesher is. Igen, jelen, sziasztok. Igen, a videómat felraktam, amiben F-Seamen is szerepelt, de mivel elment a netje, nem szerepelt végig. Hát menjünk, csináljuk meg fel ezt a questet, aztán meg azt. Ebben a videóban fel fogunk menni 9-es szintre. De menjünk már fel akkor 10-re. Még pont 9. Nem tudom. Most nem is mindegy, hogyha felmész 10-re. Hát, mindegy, most nem azt beszéljük. Na, felmegyek ebbe a videóba 10-re. Hát, ezt a 10-es szintet elég könnyű lesz meglépnem. Ez a két quest megadja nekem talán a 8-as szintet. A 9-es szinthez meg csak annyi lesz, hogy szaladgálni kell lesz, aztán meg is kapom 9-es szintet. Hát, ezt szeretném elmondani, hogy... Itt szellemeket kell lőni. Itt szellemeket kell lőni, és a háttérzaj most nem lesz talán. Ja. Azt gondoljuk, nem lesz. De lehet mégis. Talán. Én videómban jöjjön egy kicsit nagyon nagy volt a háttérzaj. Az a tesóm által való meseszinkronizáció, meg a telefoncsergés. Kicsit szar. Sorry. Azért is. Nem gondolod, hogy trénelni kéne magadat? Majd trénerem. Hát már van annyi pénzed, biztos, hogy van. És amúgy is nézd meg, milyen kevés a izéd, a skilled, és már 7-es vagy. Aztán. Én nekem 8-ason eddig vannak a skilljeim. Hát addig vannak akkor. Engem is addig lesznek majd. Később. Bocsi a hangom, én meg vagyok kicsit fázva. Jóformán mindig ilyen a hangod. Hát, de meg vagyok fázva. Érdekli. Meg még reggel is van. Azt már ruhába vagy. Hát, még csak 8 óra 55 a WoW szerint. A WoW az pontos. Pontos. Nem a Gabe szerint megy. Nem. Nem, a WoW az a net szerint megy, a net meg a világóra szerint, szóval... Melyik a világóról található? Tudja, nem tudom én. Elmegyek megtekinteni. Azt szeretem volna ezt még mondani Heshernek, hogy videóba, hogy szerintem ne csinálja olyan hosszúkra a videókat, így is alig tudjuk felfele nyomatni őket. Összevágni azt még meg lehet csinálni, én a tegnap 2 óráig vágtam összefele egy 17 perces videót, tehát ez nem tudom, hogy jött ki. Nekem meg egy 10 percbe került összevágni egy 41 perces videót. Még egy 10 perc se volt. De volt 10 perc, mivel bele kellett néznem, hogy nincs a hangcsúszás. Minden. Ki kellett azt is javítani. Azért. Na igen, ez az utolsó. Itt lent a mi ez már? Jobb alsó sarokban láttátok. Most láttátok a zöld szellembizbasszokból kell lölni 2-t. 2-t, igen, 2-t kell lölni, és Hesher nem vette ki belőlük a quest itemet. Nem a quest itemet, egy olyan tárgyat, ami ez a Trained Arcane Silver, ami segítségével elkezdesz egy questet. Ami segítségével már csak le is kell adni. Hát jaj. Következő videó kívül megteszem ezt. Mert azért az a kis fejlődés kell. Mert az a kis 7 ezüst. Elején azok még jók. Jól jönnek. Nem 1 ezüst. Nem, 7 ezüst. 7. 7, én úgy láttam. Aha, 7. 7 ezüst.
De minek? Még nem voltam postán. Már itt felfel. Tudom. Azt azért észrevettem, hogy vannak olyan helyek, ahol jóformán alig van egy postaláda. Máshol meg például Silver Moon City dugig van vele. Minden sarkon van. Hát remélem ezt a videót megnézik a játékkészítők. És rakadnak ide az elejére is egy-egy postaládát. Jaja. De hogyha nincs kedvük, nem muszáj, kibírjuk. Vagy mégsem. Nem tudom. Ugorj le te is, de meg fog szólni, az biztos. Innen ugrotta? Igen, oda közé ugorj, a két oszlop közé, mert ott elég mély a víz ahhoz képest. De meghalsz. Nem. Én ugyanide ugrottam, meghaltam. Nem, te ide ugrottál. Nem. Ide ugrottál és még le is mentél. Nem. De. Nem. De. Na mindegy, ha jól hagyjuk. Ezt hagyjuk. Fogd be. Menjünk ide. Kell még neked ölni a fákat? Nem. A táblaért megyek. Vágódeszkaért. Ja, az a Shiny Drat Remard, mit el kell olvasni ott, az a fejjel lefele lévő virág, ami kőből van. Az egy tábla. És annak az aljában van egy izé. Ez mi a virág? Igen, felülről nézed, figyelj, itt a szára a virágnak, elég közelebb. Itt meg a szírmai. Jó lenne tudnak repülni. Ja. Majd később. Növesztek szárnyakat. Persze. Hol? Bocs a hangomért. Megfertőzték a majom. Akkor meg vagy fertőzve mi. Hát, hála neked. Ilyen izé vagy. Másikra kell de az asztalt vajon minek csinálták? Ki tudja, disznek. Az a kár, hogy oda nem lehet felmenni. Még meg is érteném, hogyha fel lehetne menni, az lenne ott például aukciós ház, vagy mit tudom én. Minden a szar. Még azt oké, vagy lehetne venni izét, valami petet. Jaj, egy úristen, tapetekkel vagy ki. Jaj, jó vagy már. Több petem van már, mint neked. Látjátok, ezzel van ki mindig a pette. Igen? Te meg jóformán mindig csak új karit kezdem, mert neked a másik nem jó. Nem. Na, ilyenkor van az áthaladás az üzébe, arra Silver Moon City fele. Hát régen ez itt egy teljesen Egész új volt. Vár. Egész vár volt ez itt, minden egybe. Igen. Csak amikor jött Arthas és Fingott egyet-ketté vált, Nem és Fingos. azt énekelte, hogy Fingom, szagáltok, bűzlik az utca. Kiszabadult belem, ez nem akkor volt. De akkor Nem, volt. ez izébe volt. Undercity-be volt. Akkor átfingott Arthas, hogy leszakadt a harang Undercity-nek, amikor bemensz befele, átmész a hídon, bementél és látod leszakadva a harangot, össze rozsdálva. Na, azt Arthas fingja tette. És azért ilyen romos a vár, mert kurva nagyot fingott. Jó, hagyjuk az izét, meséljünk a történetről. Az úgy volt, hogy Arthas az utódja volt a királynak, és csak lecsapta a fejét, és már ő volt mindegy, én nem ismerem történetet. Tehát én is Melkátornak a videójába láttam.
Nem az a Jasmine, ami a... Nem maszat, kis maszat. Bazd meg ilyen hülye nevet. Hát ki tud értelmelni. Hát a hülyék. Úgyhogy. Jaj. Na, amiről kéne beszélni. Kizadod velem legösszes. Kit érdekli? Ne énekelj már. Szilárdan, majd szétszakam a lukam miatt. És ez nem érdekel senkit. Kiadta. Nyugi már. Jó van, de te is nyugodt vagyok mondjuk. De te igazán lenyugodhatnál, mert itt énekelsz, miközben videózol. Aztán akkor mi van? Aztán akkor mi van? Na, megléptem a 9-es szintet. Annyi a szerencséd. Hát, Most megléped a 10-es szintet mindjárt. Most lesznek ezek. jaj, de utána ezt a questet, amikor szolgálni kell. Nem biztos, hogy meglépem a 10-es szintet. Ja, Több mint valószínű. Nekem is. Eltörtösték a botját. Ja, nekem is ugyanilyen van. Ez jobban néz ki, mondjuk, amit most kidobtál. Tudom. Ja, meg ezt bírom a legjobban. Meg van halva, de azért ad questet. Hogy lehet vele beszélni, hogy adtak egy questet, meg mit tudom, az nem tudom, hogy van. Szerintem ezt a küldetés akármi hülyeséget itt megcsinálom, és code. Látjátok, nekem már ez itt minden itt be van rendezve. Látjátok? Ilyen volt régen a hajdani vár. Igen, csak nem volt ilyen mohás, meg ízés. Igen, itt meg egy ajtó volt. De mi ez? Az egy oszlopnak a része, te hülye. Nem ajtó. Ennyire kilátszik. Én tudok itt valamit, figyelj. Mit? Ha itt van. Aha, itt van. Ki lehet bontani? Nem tudom, mit csinál. Lehúzom mindig. Igen? Mert szoktam hozni. Oda úgy látom, hogy fel lehet menni. Vagy montáse. Még repülő montáse, tudom minek? Ott van egy láthatatlan fal. Hol? Ott. Ki tudja. Tudod, mi az igazi öngyilkosság? Na mi? Hogyha van repülőmontod, felmensz amilyen magasra bírsz, és leszállsz a repülőmontról. Kivéve akkor, hogyha ejtőernyőd van. Hát igen, de a WoW-ban nem nagyon van. De van. Ejtőernyő. Ejtőernyő. A WoW-ban. A WoW-ba. Sanyinak is volt. Biztos. Tudtam, ma nincs. Hát én tudtam, mindegy. ma megvan. Jó, azt te vagy. Igen, meg most gyerekek, ott látjátok azokat a sárga járkáló óriás kővízbaszokat. Na most azt kellett ölni. Csak te meg neki mentél a lámpának. Igen, kifogtuk a lámpácskát. Na, itt van. Én itt felvettem valami napi questet, de hű, az nagyon rossz volt. Felvesszük a questeket. Ezt bírom, itt nem a csávótól kell felvenni, hanem a táblától. Táblától, vagy lehet questet felvenni? Úgyhogy bazd meg Kérem elolvassa. szépen. Úgyhogy bazd meg elolvassa a táblán, ami van kiírva. Igen, és ennek kell adni, ennek a faszkalom, geci fasznak. ennek a vizének, pöcsinek. Pöcstelen. Pecserész. Pöcserész. Én Adjuk le neki ezt a szarquestet. Válasz már ki még. Aha, hol nem áll. Shiny Red Apple. Nem ezt adjad. Ne.
Mert nekem az XP kell, hát. Gyerekek, ennyi... Hát az nem az XP-t tölti, az inkább a manát tölti. Hát mana ugyanaz, na. Hello! Na, ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok! Csá! Na, Jó, most már komolyodjunk meg. No. csausztok!